Sok szeretettel köszöntöm a kedves tévénézőket advent negyedik vasárnapjának előestéjén. Gyújtjuk meg a negyedik gyertyát. És ezzel kapcsolatban ugye még mindig adventnek az utolsó napjait éljük, ezzel kapcsolatban ne felejtsük el, hogy még ez a készület idejéhez tartozik. Az jutott eszembe, hogy vannak ezek az üvegdíszek, biztos mindenki ismeri, főleg az előző évtizedekben volt divat, ilyen nagyon-nagyon vékony üvegből készült díszeket aggatni a fenyőfára, hát a régebbi családi holmik között egészen biztosan van még ilyen. Fogyóeszköz ugyanis, mert nagyon könnyen eltörik, és nagyon veszélyessé is tud válni ez a vékony kis üveg. Karácsonykor, az egész karácsonynak a jelentése, karácsonynak a légköre legalább olyan törékeny, mint ezek az üvegdíszek. Sőt, tovább megyek, karácsonykor ugye Jézus születését ünnepeljük, és azt szeretnénk, hogyha Jézus, aki megszületett már, jelen lenne, és egyre jobban jelen lenne közöttünk. És bizony az ő jelenléte ugyanilyen törékeny, mint ez az előbb említett üvegdísz. Hát azt kívánom mindenkinek, hogy legyünk olyan bátrak, hogy vigyázzunk Istennek erre a törékeny jelenlétére közöttünk. Ha pedig megsérült volna, és akár össze is tört volna ez a jelenlét, megbomlott volna a szeretet kapcsolat közöttünk, akkor legyünk elég bátrak ahhoz, hogy ezt helyreállítsuk, mert helyre lehet állítani. És engedjék meg, hogy még egy praktikus dolgot is mondjak, hiszen csodálkozva nézem és örömmel nézem, hogy mennyi felajánlás érkezik egy jótékony cél érdekében. Rádióműsort hall az ember, tévéműsort lát, és mennyi jótékonyság van az emberekben. Vannak néha olyan dolgok, amikor nagyon egyszerű dolgot kell tennünk, hogy jót tegyünk másoknak. Jól látjuk, hogy hány ezer ember tölti a karácsonyát a kórházakban. Ez rendkívül fájdalmas látni nekem például lelkipásztorként. Nagyon nehezen tudunk bejutni hozzájuk, vagy sehogy nem tudunk bejutni hozzájuk. Mit tehetnénk azért, hogy legközelebb ne jusson ennyi ember kórházba, vagy amennyire lehet kevesebb? Annyira primitív, egyszerű dolgot kell tennünk. Ezért is beszélek most maszkban. A következő napokban is, bizony a következő hetekben is csak ennyit kellene tennünk. Rendesen betartanunk a szabályokat, ahol csak lehet, ahol nem egyháztartásban vagyunk együtt, hordani a maszkot, betartani a szabályokat. Ez emberi és keresztény kötelességünk. Ezt se felejtsük el az ünnepek alatt. Kívánok mindenkinek áldott szép karácsonyi készületet és áldott szép karácsonyt. Tisztelt soroksáriak! Betartva nyilván a pandémiás intézkedéseket, most jó távol vagyunk egymástól itt a templomban is. Elérkezett a negyedik gyertyának a meggyújtása ideje is. Az előestéjén, vasárnap előestéjén tesszük ezt meg. Ez az advent, ez a készülődés, ez a várakozás nyilván nem úgy telt senki életében egész Magyarországban, az egész világon, ahogy szerettük volna, ahogy ő szerette volna. Én mégis azt mondom, hogy keressük meg az advent szépségét. Ne csak keressük, találjuk is meg a szépségét. Találjuk meg azt, hogy a családokkal együtt lehetünk, a saját családunkkal lehetünk együtt. Keressük meg azoknak a szeretetét, akikre egész évben vágyakozunk, akikre egész évben várunk, nem csak ebben a 4 hétben. Próbáljuk meg azt, hogy őket becsüljük meg, őket szeressük, és őket várjuk még, az ő szeretetüket várjuk még. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos számunkra, hogy a jövő mit takar. A jövő mindenféleképpen azt kell, hogy jelentse mindenkinek, minden soroksárinak és a Föld minden egyes emberének, hogy egészségben élhet. Egészségben, boldogságban, szeretetben. Talán a karácsony is jelentheti ezt, sőt, ezt is kell, hogy jelentse. Éppen ezért kérem Önöket, hogy szintén tartsunk be minden olyan intézkedést, amivel megjobbjuk az egészségünket. Tartsunk be minden olyan intézkedést, amiben nem csak a saját, hanem a szüleink, nagyszüleink, gyermekeink egészségét is megóvjuk. Ezen gondolatokkal kívánok Önöknek még az elkövetkezendő pár napra is áldott,
békés adventi várakozást, és utána pedig áldott karácsony ünnepeket. Hogyha kimegyünk a templom elé, akkor ugye már ott föl van állítva a Betlehem, tehát ezek a szobrok, amelyek ábrázolják ugye Jézus születését, egy életképszerűen. Ott van Mária és József, ott vannak a pásztorok, most odaraktuk a három királyokat is, amik tudjuk, hogy a vízkeresztkor érkeznek, de hát most itt az élőkép így válik teljessé. És középen ott van ez a kis jászol, ami most még üres. Miért nem tettük oda eddig Jézus szobrát? Hát azért nem tettük oda a kis Jézust, mert hogy Jézus ugyan már megszületett 2000 éve, tehát oda tehettük volna akár, de ez mégis jelképezi azt, hogy várjuk az ő jelenlétét. Szeretnénk jobban vele lenni. Igen, ő itt van velünk, igen, ő megszületett, de azért még jobban megszülethet közöttünk. Tehát az Istennek olyan könnyedén átcsúszunk azok fölött a szavak fölött, hogy Isten elküldte a fiát, az egyszülött fiát, aki emberré lett. Ezt olyan sablonossá tesszük, olyan egy evidenssé tesszük, jó, hát ezt tudjuk, halljuk, de mit is jelent ez, hogy maga a végtelen teremtő Atyaisten elküldte az egyszülött fiát, maga Isten emberré lett közöttünk. Egyáltalán nem evidens, egyáltalán nem egyértelmű, hogy amikor én elhagyok valakit, és én ártok valakinek, az a másik valaki utánam jön. És itt nem akárki jött utánunk, a végtelen Isten nem hagyott bennünket magunkra. Erről szól a karácsony. És hogy tulajdonképpen ez aztán utána persze tovább gyűrűzik, hogy akkor mi hogyan is tekintsünk egymásra, hogyha Isten mindannyiunkért így jött el. Most a sajtóban megjelent, hogy egy különleges csillagállás lesz, ugye a Jupiter és a Saturnus közel állnak, látszódnak egymáshoz, és hogy ez lehetett, ugye itt azért a tudományos vizsgálatoknál mindig azért ott van a feltételes mód, hogy ez lehetett az a csillag együttállás, ami egy fényesebb pontot jelenthetett az égen, ami vezethette a keleti bölcseket. Miről van itt szó? Nem arról, hogy kezdjük el akkor a csillagokat és a csillagjegyeket vizsgálni, hiszen a Biblia pont ez ellen beszél. Ezt azért tegyük egyértelművé. Tehát a horoszkópok és a csillagjegyek vizsgálata az önmagában távol áll a Krisztusba vetett hittől. Mert mi nem a csillagjegyekben hiszünk, hanem Krisztusba hiszünk. Sokkal magasabb rendű. Viszont mit jelképez ez? Hogy azok a keleti bölcsek, akik tudósok voltak, és az ő országaiknak a papjaik voltak, ők valami nagyobb miatt, valaki nagyobb miatt felkerekedtek, és előtte hódoltak. Tehát nem mást jelenít meg ez, hogy ezek a bölcsek egy még bölcsebb előtt hajtottak térdet. Ezek a tudósok, ezek a papok egy még hatalmasabb előtt hajtottak térdet, maga Krisztus előtt, aki maga Jézus előtt, aki közénk jött. Tehát ezt jelképezi, és a csillag vezeti őket oda, tehát azt is jelképezi ezt, hogy ha az ember a saját világában kutat és őszintén keres, akkor a keresztény ember meggyőződése, hogy mindenféle kényszer nélkül előbb-utóbb rátalál Jézusra. Ezt jelképezi ez a történet. Dalkörünk 40 éve alakult. A kórus alakítása idősebb Cvik József nevéhez fűződik, aki 40 évvel ezelőtt elhatározta, hogy alapít egy énekkart azzal a céllal, hogy a régi szép dalok ne vesszenek el. Wir singen ein Lied, ein Song, was er und weint, der weint.
40 év egy ilyen kórus életében igen komoly periódus. Ön mennyit mondhat magáénak ebből a 40 évből? Én 91-ben alakult meg a férfi kórus, tehát 92-ben lettem a férfi kórus tagja. Hát akkoriban még vegyes kórus, úgymond, amelyik ma ünnepli a fennállásának 40. évfordulóját, tehát ők már évekkel korábban működtek. Sajnos már igencsak megkevesbedtek, ugye megkorosodtak, abba hagyták, sajnos sokan el is haltak közülük. Úgyhogy a vegyes kartól, a vegyes kar tőlem vegyes ma egyedül, mert én vagyok az utolsó mohikán, aki még férfiként a tagja az énekkarnak. Önnek egyébként mit jelent ez a fajta éneklés, ez a fajta hagyományőrzés? Hát én nekem rengeteg mindent, én már zenei általános iskolába jártam, ott is énekkaros voltam, tehát én szinte mindig egész eddig életem során énekkari tag voltam. Tehát ma is úgymond itt három kórusnak a tagja vagyok, az egyházi kórusban is énekelek, a soroksári férfi kórusban és itt a vegyes kórusban is. Tulajdonképpen a nemzetiségek fennmaradásukat annak köszönhetik, ha kultúrájukat ápolják. Hát ennek nagy százalékát jelenti, én talán úgy gondolom, az éneklés. És egy óriási dolog, hogy ugye a rendszerváltást követően kezdtek a kórusok tulajdonképpen egymáshoz járni. Azért jellemzően inkább otthon csak maguknak, a faluba, stb. Énekelgettek. De manapság rendszeresen, sűrűn, tehát majdnem minden hétvégén megyünk valamerre, illetve látunk vendégül valakiket. És ez így óriási dolog. A 40 év alatt végül is voltak olyan kiemelkedő mérföldkövek, akárcsak emberi momentumok, amelyekre úgy jó szívvel emlékszik. Én mivel említettem, hogy nagyon szeretek énekelni, tehát nekem tulajdonképpen a kiugró események nem voltak, de nem is kellenek, nem is ez a lényeg. Megméretetésekre jártak az énekkarok, a férfi kar nem, mert itt az a vélemény alakult ki, hogy nincs arra szükség, tehát a megméretésre tulajdonképpen semmi szükség nincsen. Mert az, hogy nekem mi tetszik, az abszolút szubjektív. Tehát engem kívülről esetleg csak a közönség tapsa tud megítélni, de én nem vagyok arra úgymond rászorulva, hogy egy valamilyen zsűri, aki tulajdonképpen ugyan emberekből áll, mint én, és esetleg ugyanaz zeneértőkből, megítéljen engem, hogy én hogy énekelek. A lényeg az, hogy mi egy 15-20-an együtt vagyunk, nagyon szeretünk énekelni, magunknak is énekelünk akár, és akkor jól érezzük magunkat, tehát külső vélemény ezt igazán nekem szerintem ne befolyásolja. Miután mondta, hogy már egész kisiskolás korától jó barátság van ön és a zene meg az éneklés között. Abszolút. Ezek a sváb hagyományokban gyökerező énekek, ez a fajta zene, ez milyen életérzést közvetít önnek? Hát nekem nagyon sok mindent. Ugye egy, aki nem tagja, vagy nem német, úgymond német származású, vagy magyarországi német származású, annak nem tudom feltétlenül, hogy mit jelent, ha hall egy ilyen német, sváb dialektusban előadott nótát, dalt. Mivel én ebben nőttem föl, ebben születtem, az őseim mind magyarországi svábok, tehát nekem rengeteget számít. Én polkázni tanultam meg, keringőzni, tangózni, imádok ma is polkázni, a svábság tánca tulajdonképpen. Hogy ezt más hogy élni át, hogy éli meg, azt én nem tudom, de ismerek több úgymond magyar embert is, aki szintén nagyon szereti ugyanezt a német táncot, sőt, nagyon sokan megtanulták a sváb soroksári például, a soroksári sváb dialektust is, és beszélték a faluban. Tehát nem feltétlenül csak a svábok használták.
ez a kórus most 40. évét ünnepli. Azt gyanítom, hogy amikor ők alakultak, akkor ön még valószínűleg nem volt aktív ebben a műfajban. Hogyan került kapcsolatba az énekkarral? Így igaz. Ez a mai alkalom a kórus megalakulásának 40. évfordulója, és én 2001-ben csatlakoztam először a kórushoz, akkor egy 2-3 évet énekeltem velük. Utána egyetemre kerültem, és elkezdtem dolgozni, akkor elszakadtam a kórustól, de érdekes dolog volt, ahol elkezdtem dolgozni a Kossuth Lajos gimnáziumban. Ott Megyes Sándor kollégám szemben ült velem egyébként, nyilván régről ismertük egymást már, és amikor ő már nem tudta tovább folytatni a kórus vezetését, akkor megkérdezett engem, hogy esetleg lenne-e kedvem átvenni a karnagyi feladatokat ebben a kórusban, és nagy örömmel mondtam igent erre a feladatra. Milyen, tulajdonképpen mit jelent az, hogyha az ember egy ilyen kórusnak, egy ilyen nagyon speciális, hagyományőrző kórusnak a karnagya? Ez alapvetően kétféle tudást ötvözését igényli. Egyrészt az egy zenei ismeretek meglétét természetesen feltételezi, hogy az ember megpróbáljon szakszerűen vezetni egy kórust, illetve a másik pedig az, hogy a sváb népdalkultúrának az ismerete az elengedhetetlen. Én ugyan történelmi német szakos tanár vagyok, tehát így németül beszélek, és itt Soroksáron nőttem fel, tehát valamelyest még a sváb nyelvjárásban is kiismerem magamat. És ezen kívül amatőr zenész vagyok, így a zenei ismeretek is valamelyest megvannak nálam. Természetesen az én ismereteim arra nem jogosítanának fel engem, hogy egy profi hivatásos kórus vezessek, de itt ugye egy amatőr művészeti együttesről van szó, és gyakorlatilag így sikerül elvezetni ezt a kórust. Nagyon fontos itt nem csak a szakmaiság, az természetesen meg kell, hogy legyen, de az emberi kapcsolatok azok talán legalább még annyit számítanak, hiszen ez nem csak egy kórus, hanem itt a tagokat évtizedes barátság és is jó ismeretség fűzi össze. Ez nagyon fontosnak tartom, hogy ezt ápoljuk és megőrizzük. Itza néni, hogy indult ez a kórus? Ezt 1978-ban idősebb Cvik József alapította. Tulajdonképpen ezt az énekart abból a szándékkal, hogy megőrizze a régi szép énekeket, amit tulajdonképpen még az ő őseik hoztak magukkal Németországból, és hát ő úgy gondolta, hogy Soroksáron tud egy ilyet csinálni, mondjuk ahhoz képest könnyű dolga volt neki, mert nagyon sok embert ismerte azokat az asszonyokat, akik templomba jártak, szerettek énekelni, és akkor az asszonyok még 55 évesen mentek nyugdíjba, úgyhogy nem úgy, mint most, és akkor ez egy jó időtöltés is volt, hogy elmentek énekelni. Hát eleinte nem fogadták a barátai, mondjuk úgy, én hozzám képest, ugye ő idősebb ember volt, és a barátai nem fogadták nagy örömmel, mert hát gondolták, hogy visszahozza a régi akármit, de hát nem ez volt a szándéka, hanem tulajdonképpen az énekeknek a szeretete volt a szándéka. És hát akkor szép lassan, hát először elég sokan összejöttek, és akkor az elején csak tanulgatták a szövegeket is, a dallamokat is. Aztán lett egy harmonikásuk, aztán lett egy karnagyuk. Én abban az időben még nem jártam énekelni, az anyósom volt alapító tag, és a férjem tulajdonképpen. Én körülbelül 10 évig sztrájkoltam, én mondtam, hogy én nem akarok énekelni, de aztán mégiscsak belekerültem a családi taposómalomba, és hát akkor én is jöttem énekelni, és hát tulajdonképpen ez az egésznek az alapja. De akkor ezek szerint nem bánta meg? Nem bántam meg, nem, egy csöppet se bántam meg. És hát most tulajdonképpen az van, hogy amíg a férjem élt, addig együtt csináltuk évekig, most már nem is tudom, hát 10-15 évet biztos csináltuk együtt, és hát mióta nincs,
sajnos 6 éve azóta én csinálom, tehát én vezetem mondjuk így az énekkart, hogy én szervezem meg, hogyha elutazunk valahova, vagy ha itthon van valami, akkor az én vállamon nyugszik minden. Ez van. Ezekből az évekből van-e olyan emléke, ami kiemelkedik, vagy pedig itt minden egyformán pozitív volt? Nem, hát annyira nem volt egyforma, mert nekünk is tulajdonképpen fejlődni kellett, mert hát ez az énekkar egy amatőr énekkar, most vannak csak ott a olvasó tagjaink, 3 óvónőnk van, akik ott a olvasó tulajdonképpen, a többiek nem ismerjük a kottát, csak hallásból tanulunk. És hát ugye az elején ezt mind, hogy mondjam, mindenki azt énekelt még az ősidőkben, amit akart, vagy amit tudott. Amikor karnagyok jöttek, akkor a karnagyok már egy kicsit megfogták, de hát ők se voltak már fiatalok, ugye, és ez mindig nehezebb lett. És hát amikor mi fiatalabbak jöttünk, akkor mindig könnyebb, tehát olyan karnagyok jöttek például, mikor 91-ben, nem 2001-ben jött egy karnagy, aki már többet szeretett volna, mint amennyit mi tudtunk. És hát akkor nagyon megfogta a gyeplőt, és hát akkortól kezdve úgy ment, ahogy ő akarta. Sokszor nem értettük, hogy mit akar, de hát a végén úgy ment, ahogy ő akarta. És hát ezzel kapcsolatban, hát akkor elindultunk a Szamárlétra alsófokáról, tehát volt bronzérem, ezüstérem, és aztán 4 aranyat nyertünk közben, tehát ilyen minősítéseken volt ez, 3 évente vannak minősítők, amit a Landesrat rendez, és a 4 aranyból 1 dicséretes arany is lett, úgyhogy ez volt a Szamárléta, tehát nem álltunk meg a lépcső aljánál, hanem azért mindig följebb lépkedtünk egy kicsit. Thank you.
A zene tápláló, vigasztaló elixír, és az élet szépségét, és amibe benne érték, azt mind meghatványozza. Tisztelt hölgyeim és uraim, kedves vendégek! Az előbb elhangzott gondolatokat Kodály Zoltán mondta, akinek nem csak zeneszerzői, de zenepedagógiai érdemei is vitathatatlanok. A mai nap jubileum, ami mindig évfordulós ünneplést jelent. De hiba lenne csak az évek számára szűkíteni az esemény lényegét. Igaz, nem elhanyagolandó a tény, hogy a soroksári hagyományőrző vegyes dalkör fennállásának 40. évfordulóját ünnepli. Az, hogy ennyi éven keresztül működtek, bizonyít. Sok mindent bizonyít, amire érdemes odafigyelni. Bármi, ami valaki ennyi ideig művel, elismerésre méltó. De ha ezt közösségben teszi, ha nem is mindig a legideálisabb körülmények között teszi, ha más elfoglaltságok mellett teszi, ha másokhoz alkalmazkodva problémákat legyőzve teszi, akkor igazán jelentős dologról van szó. És joggal merül fel ilyenkor mindenkiben a kérdés, hogy mi a titka ennek a kitartásnak? Mi az a kohéziós erő, ami egy társaságot ennyi ideig összetart? Valószínűleg az egyik ok egy kórus életében az, amivel a köszöntőmet kezdem, amikor Kodály Zoltánt idéztem. Az egyik ok az, ami maga a zene ad. Minden belefektetett energia, ami szövegtanulást, a dallamok megtanulását és az előadást segíti, végső soron örömforrás is. A Harvard Egyetem kutatói 2008-ban publikáltak egy cikket egy kutatásról, amin az éneklés a szervezetre gyakorolt hatásával van kapcsolatban. Komoly pszichológiai és fiziológiai vizsgálatot hajtottak végre, és az eredményt röviden a következők szerint lehet összegezni. Az éneklés erősíti az összetartozás érzését. Szabályozza a szívműködést. Az együtt éneklőknek a szíve egy idő után egyszerre vert. Az együtt éneklés csökkenti a depressziót, mert a kórusban énekel, nem érzi magát magányosnak. Ezért a közös éneklés során oxitocin, a legtöbben úgy ismerjük, hogy boldogsághormon szabadul fel, melynek jótékonyan hat a stresszre is, meg a szorongási tünetekre is. Enyhíti még a Parkinson és a tüdőbetegségek tüneteit is, mert olyan légzéstechnikát igényel, mely tágítja a tüdőt és az ereket. Fokozza a pozitív közösségi tudatot, hasonlóan a csapatjátékokban való részvételhez. Fejleszti a fegyelemre való hajlandóságot, mert bármennyire is felszabadít, a ritmus, a hangtan szabályait kell követni. A kórusban való éneklés az önértékelést is növeli, mert nem kell tökéletesen énekelni, mint a szólistáknak, ezért a sikerélmény is sokkal garantáltabb. Mindezen pozitív hatást figyelembe véve a kutatók megállapították, hogy a kórusban való éneklés növeli a várható élettartamunkat is. A soroksári hagyományőrző vegyes kórus esetében még többről is szó van. Nem csak a saját keftelésükre és szórakoztatásukra énekelnek, sőt, műsoraikkal, melyekkel a soroksári rendezvényeken szerepelnek, közösségekben is megörvendeztetik a közönséget. Élményt nyújtanak másoknak is. Bevonják a közösséget is abba az örömforrásba, amelyet a zene és az őnek hallgatása eredményez. De van még egy fontos dolog, ami ennek a kórusnak az érdeme. Most is idézem Kodály Zoltánt. Mielőtt más népeket akarunk megérteni, magunkat kell megértenünk. Semmi sem alkalmasabb erre, mint a népdal. És az idegen országok népdalainak megismerése a legjobb út az idegen népek megismeréséhez. Ők, akik a mai program ünnepeltjei, soroksáriaknak a sajátos kultúráját őrzik,
és elevenítik meg a műsoraikban. Sajátos kultúrát említettem, mert egy magyar főváros település kultúráját és sváb hagyományait ötvözik a dalaikban. Aki őket hallgatja, nem csak a sváb népesség kultúráját ismerheti meg, de azt is, hogy hogyan tudott ez illeszkedni a magyar kultúra világába. Így azt is mondhatjuk, hogy nem csak hagyományokat ápolnak, de hidat építenek a svábság és a magyarság között. Amellett szívből gratulálok a kórusnak és a kórustagoknak ahhoz, hogy immár 4 évtizede gyakorolják a tevékenységet maguk és mások örömére egyaránt. Kívánok nekik további sikereket és eredményeket. Hiszem és remélem, hogy folyamatos lesz az utánpótlás is a tagságukban. Ösztönzök is minden jelenlévőt arra, hogy akár maga, akár ismerősei köréből csatlakozzanak a kórushoz, hogy tovább élhessenek ezek a gyönyörű dalok, hogy még sokáig énekelhessék és hallgathassák utódaink őket. És ha már az elején Kodály Zoltánra hivatkoztam a köszöntőben, hadd fejezzem be az ő gondolataival megint. Az ének szebbé teszi az életet. Az éneklők másokét is. Nem sokat ér, ha magunkban dalolunk. Szebb, ha ketten összedalolnak. Aztán mind többen, százan, ezren, míg megszólal egy nagy harmónia, amiben mind egyek lehetünk. Akkor mondhatjuk el csak igazán, örvendjen az egész világ. Dalkör, kedves barátaink! A Táti Német Nemzetiségi Asszony Kórus nevében köszöntelek benneteket megalakulásatok 40. évfordulóján, és egy idézettel kezdeném. Die Musik ist eine Gabe Gottes, die den Teufel vertreibt und die Menschen fröhlich macht. Luther szavaival a zene Isten ajándéka, mely elűzi az ördögöt és boldoggá teszi az embereket. A zene harmónia, szépség és hagyomány. Minden időben az öröm forrása. Ez a rendezvény rólatok szól, akik már 40 éve azon dolgoztok, hogy fenntartsátok saját kultúrközegeteket jelentő kórusotokat, és a közönség szórakoztatására összejárva tevékenységetekkel nem csak szerepvállalásra törekszetek, hanem hagyományőrzésre és színvonalra is. Az éneklés, a zene szép és örök,
de mindig inkább szép és nemes dolog, amikor embereket, közösségeket fog össze. Különösen igaz ez napjainkban, amikor csak az érdek vagy a kényszer szorít az együttműködésre. Éppen ezért minden elismerés és köszönet nektek, akik évek óta odaadással művelitek a kórusmozgalmat, és ez a találkozó pedig legyen segítségünkre abban, hogy átérezhessük az együvé tartozás örömét. Kívánjuk, hogy további sikerek, élmények formálják, kovácsolják egyé a közösséget. Kívánok a dalkörnek eredményes munkát, sok sikert az elkövetkezendő esztendőkre. Fogadjátok szeretettel dalcsokrunkat!
szeretettel köszöntök minden kedves itt lévőt, és természetesen a jubiláló kórust a Dunaharaszti Sváb Dalkör nevében. Szeretettel fogadják a kis műsorunkat. Kedves 40 éves kórus, kedves kórustársak, kedves barátaink! Mindig nagy örömmel jövünk ide hozzátok, főleg amikor ilyen szép, kerek évfordulót ünnepelünk, és nagy megtiszteltetés, hogy mi is itt lehetünk, és együtt ünnepelhetünk veletek. Engedjétek meg, hogy egy személyes élménnyel emlékezzek meg erre az alkalomra. Nem olyan régen, kb. 25-28 éve, Tatabányán voltunk egy ilyen felmérőn, vagy egy ilyen, inkább egy ilyen versenyen, amit akkoriban úgy mondtak, hogy egy ilyen kórus felmérő, és a soroksáriakkal én személy szerint akkor találkoztam először, közte volt a 40 éves kórusnak egyetlen férfi tagja, aki itt ül velem szembe, úgy hívják, hogy ő a Fuchs Gyula, akkor ismertem meg őket. És örömmel tapasztalom, hogy amit itt a német önkormányzat elnökasszonya mondott, hogy a dal, a kórus, az emberek szeretete, az valahogy megváltoztatja a genetikát, és nem öregszünk. Én azt látom itt mindenkin, régi ismerősökön, új ismerősökön, hogy valóban nem öregszik senki, valóban ugyanúgy néznek ki, a szívükben ugyanolyan fiatalok, hogyha a fejükön a haj, mint ahogy tetszett említeni, egy kicsit meg is őszült, vagy egyáltalán hiányzik. De ami alatta van, az a fontos, és ami még alatta van itt a szívünkben, az még fontosabb. Úgyhogy én ezzel a gondolattal kívánok itt nektek, önöknek, még a mai este hátralévő részére nagyon sok boldog eltöltött percet, sok szép emléket, és azt kívánom, hogy egymás otthonaiban találkozzunk majd egyre sűrűbben. És ami hiányzik itt valóban az összes kórusban, amit én is látok, hogy az utánpótlás, ti nakwuchs, az hiányzik. És próbáljuk meg ezt a kincset, ezt a dalkincset átadni, és megkeresni azokat a családon belül, vagy az ismeretségen belül, megkeresni azokat az embereket, azokat a fiatalokat, akik majd ezt tovább tudják vinni, mert a nagy tragédia az lenne, hogyha ez elfelejtődne. Amit az őseinktől átvettünk, és amit kötelességünk nekünk tovább vinni, és továbbadni a következő generációnak. Köszönöm, hogy meghallgattak. Fogadják sok szeretettel Zsámbék, én már 32 éves, még ilyen fiatal kórusát, akik nagy szeretettel készültek arra, hogy ezt a szép estét veletek megünnepeljük.
Nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntjük a soroksári hagyományőrző vegyes dalkört, és a megjelent kórusokat fogadják a mi szívünket szeretettel egy kis énekformájában.